Üdvillő módon mindenkinek! Az előző Datubos invertert megvette valaki, így az árát visszaforgattam, mert meg is pótoltam természetesen, és vettem egy 11 kW-os egyfázisú invertert belőle. Fontosnak tartom megjegyezni, hogy kettő változat van ebből a típusból. Az egyik 18 amperes MPPT oldali bemenettel rendelkezik, amit én vettem, a 27 amperes bemenettel rendelkezik, és van benne valamilyen túlfesz védelem is a leírás szerint, illetve nem is a leírás, hanem a címben szerepel konkrétan. Semmi más különbséget nem lehet felfedezni a két modellben. Hogy ez miben jelentkezik, ez egy jó kérdés. Ha egymás mellett lenne a kettő, akkor tudnánk igazán összehasonlítani. Na mindegy, egyébként egy pár euró eltérés van mindösszesen a két modell között, szóval hát semmeddig se tart a drágábbat megvenni, de nem tartom kizártnak egyébként, hogy teljesen egyforma a kettő, csak a címben van különbség. Nézzük meg, hogy mit vettem, ugyanis egy hatalmas doboz, amivel érkezett, szokás szerint nagyon nagy és nehéz is. Valahogy ezek a Datubos inverterek mindig nehezebbek, meg nagyobbak a többinél. A csomagban érkezik egy VGA kábel jellegű valami, amit ki fogunk most felpróbálni tényleg VGA kábelnek, hogy valóban az, vagy csak így hivatkozok rá. Természetesen a manuel, és a többi párhuzamosításhoz használandó kis árammegosztó kábel, tipli, találunk itt benne biztosítékokat, valami ANL biztosíték 200 amperes egyébként, és MC4 csatlakozókat is tartalmaz a csomag. Szélességre 47 centi, magasságra 55 centi, mélységre majdnem 15 centi. Nagyobb, mint az átlag. Az inverter alján találunk kettő pár MC4 csatlakozót, AC bemenet, elsődleges kimenet, másodlagos kimenet, 2 földelőcsavar, RS232, RS485, még száraz csatlakozó is jutott, természetesen akkubemenet plusz-minusz, bekapcsológomb, és a párhuzamosításhoz használandó kis lapka is előre be van szerelve, tehát lehet belőle készíteni egy fázison is nagyobb invertert, vagy akár 3 fázist is készíteni. Semmilyen szűrővel nem rendelkezik, szó szerint be lehet látni, és lehet látni a tekercset. Jobb oldalon úgy szintén láthatjuk a kis trafócskákat és a IGBT-ket vagy feteket, tehát egy beltéri inverterről beszélünk. Az inverter előlapján találjuk a kijelzőt, egy sajnos nagyon-nagyon pici kijelzőt, valószínűleg színes ettől függetlenül, rendes gombokkal, pár csavart eltávolítva pedig len hozzáférünk a bekötésekhez. Itt láthatjuk egyébként a MPPT-nek itt a segédlapkáját, a kommunikációs portot és a párhuzamosításra alkalmas kis segédpanelt. Egész minőségi csokinak tűnik egyébként, fázis 0 jön ki, megmegy be. 2 darab kis megszakító jellegű valamit látunk, 2 nagy ventilátort, saros csatlakozást egyébként az akuhoz. Datubos DT4811B 11.000 voltampere per 11.000 watt. PV and DC AC 12.000 voltampere per 12.000 watt. Tehát ez a készülék is többet tud napelem segítségével, mint csak akuból. -10-től 50 fokig lehet használni, IP21-es, tehát beltéri. 2x7500 watt napelemet lehet beküldeni a 2 pár MC4 csatlakozón. Töltő áram 150 ampere. A névleges bemenő áram 27 ampere csatornánként. 90 és 500 volt között fogad napelemet, viszont ki van emelve az is, hogy 360 és 430 volt közzé kell tenni a munkapontot ahhoz, hogy jó hatásfokkal tudjon működni az MPPT. Akku oldalról 42-64 volt között fogad, 228 ampert is felvehet a készülék, tehát egy combos akut kell alá tenni, ide kevés a 15 kWh, vagy a 16, tehát 200 amper feletti terhelhetőségű akut kell alá tenni, ahhoz, hogy ezt jól tud használni. AC kimenet egy fázison 47,8 amper. Hálózatból 150 amperrel tud tölteni a készülék,
a címke tanulsága szerint. 2 kimenetünk van, és mind a 2 terhelhető 11 kW-tal, hát természetesen csak egyenként, vagy együtt a 2-t 11 kW-tal. Pár csavart eltávolítva azonnal látjuk a készülék belsejét, és hát itt kell most jöjjön az a hozzászólásom, ami a hozzászólásokról szól. Konkrétan azt írta valaki, hogy mind az összes 11 kW-os inverter ugyanaz belülről, pont mint amit már láttunk. Ez nem olyan. Határozottan nem olyan. Konkrétan egybe van a hűtőbordánk, ami a 48-325 volt átalakítást végzi. Sokkal nagyobb tekercs van. Az MPPT is sokkal nagyobb egyébként. A hűtőborda is nagyobb. Azok a relék, amik be vannak építve, hát azok sem olyanok, mint amilyennel már találkoztunk volna. Tehát teljesen más kivitelezés van ebbe az inverterbe, mint az eddig látottakba. Na persze ez nem probléma, de nem ugyanaz mind. Van különbség köztük. Próbálok nézni itt egy értéket, hát ha látszana. 500 volt, 820 mikrofarad. Vannak itt különböző kis hűtőzászlók, stb. Segédtáp. Picivel másabb azért ez az inverter. Hát komolynak tűnik. Ezek után nagyon sokat várok tőle. És nagyon azt várom tőle, hogy nagyon jól működjön, mert az elrendezés azt tetszik. A bekötés meg is történt. Akku oldalon teljesen oké. Nézd már, befér a kezed. Rendesen befér a kezed. Könnyű bekötni. Ez a csatlakozó nagyon jó. Normális méretű vezetékeket lehet rendesen bekötni. Ide nem tettem olyan vastagot a bemenethez, ugyanis hát nem fogunk neki olyan túl sokat adni. Ide viszont kellett tegyek egy csokit, és akkor ugye a két védőt összekössem, és akkor a külső földelő csavarhoz hozzákötni. Napelem oldal MC4, szóval itt semmi egyéb bonyolult technika nincs. Előtöltöm a kondenzátort. Az izzónk szépen világít, a feszültségünk szépen emelkedik. Tehát alapvetően nem csináltunk hibát a bekötésbe. Megvárjuk, hogy felmenjen körülbelül 54 voltig, és felkapcsolhatom a biztosítékomat. Megállt a mutató, felkapcsolhatom a biztosítékomat. Bekapcsolom az invertert. Szépen tud csipogni. Picit elgondolkodik. Nagyon ismerős a kijelző egyébként a legutolsó teszt óta. És ugyanez volt az indulás ott is. És megírta 230. Szépen kattognak a relék. Azért hallatszik, hogy sokkal méretesebb, mint ami már megszokott. Nézzük a főképernyőt. Jelen pillanatban 230 voltunk van. 50 Hz-es ugye a kimenetünk. 55,2 volton van az akku. 230 volt a kimenő továbbra is. Terhelés 0%. 23 voltampere, hát ez nulla kéne legyen. 0 watt. PV1-ből nem jön be semmi. PV2-ből szintén. Akku nem merül, nem töltődik. Napi számláló 0 wattóra. Havi számláló 0 kWh. Éves számláló 0 kWh. Totálba 0 kWh. Hát egy új készülékről beszélünk el végre. Ez akár a dátum is lehetne, hogy 2026 0429. Ez az idő lesz biztosan. Valamilyen processzor vagy firmwarennek a száma. És körbe is értünk. Végezzük el az alapbeállításokat. SUB módban vagyunk per pillanat. Hadd lássuk, hogy milyen módok vannak még az inverterben, nem a könyvben. SBU, SUB. Ez stimmel. Maradhatunk akkor SUB-be. Úgyis csak akkor állunk át a Solar Utility Battery, azaz napelem hálózat akkubeállításba, hogyha fog kapni hálózatot a készülék.
60 amperes a maximum töltőáramunk, na hát ezt kapásból felvehetjük nagyon magas értékre, konkrétan a maximumra, ami egyébként 150 amper. Most olyan akku van alatta, amit tölthet ennyivel. APL üzemmódban vagyunk, ezt akár át is rakhatnánk PS-be. SIG, tehát egyedül van a készülék. Akkubeállítás, na AGM, Absorber Glass Mat. Flooded, elárasztott. User, mi állítjuk be a feszültséget. Lithium A. Pilontech. Ez valami különleges holmi. Grovat, már erre emlékszem. Lithium B. Lithium C. Felicity Battery. Azt hiszem, hogy ilyen is létezik. És AGM-re körbeértünk. Jelen pillanatban nekem a user lesz a megfelelő. Elmentem. Itt ugye az újraindulás van. Túlmelegedés, túlterhelés esetén. Mondjuk ezt beállíthatjuk, az is igaz. Most akkor miért ne engedélyezzük. Itt szintén az újraindulás, de enabled-ön van. Tehát az E betű azt jelenti, hogy enabled. Tehát engedélyezve. 8-as nem bántjuk, nem akarunk eco módba menni. 50 Hz-re kimenünk. 230 volt per pillanatra kimenünk. Ezt megnézhetjük, hogy lehet-e lejjebb venni. Feljebb már igen. Meg lejjebb is. De megnézzük, hogy el is tudom menteni. El. Menet közben állítható a feszültség. Hálózatból 30 amperrel töltene, de nem fogjuk neki engedni, hogy hálózatból töltsön. 46 voltnál megyen hálózatra. 54 voltnál kerül vissza SBU üzemmódba. Töltési prioritás. OSO, CSO, SNU. Hát nekünk az OSO lesz a megfelelő, Only Solarból töltsön csak akut. Beep off, kikapcsoltam a csipogót. Ezt átállítjuk a másik értékre. Így megmarad a kijelzőnk. Háttérvilágítás. Nem bántjuk. Bypass. Azt mondja, 44 volt a alacsony feszültség. Hát ez egy kicsit alacsony, de nem fogjuk idáig meríteni. Fault kódot megtartsa, ne tartsa. Nem érdekel bennünket. Maximum töltés, ez már érdekel bennünket. Ezt lejjebb kell vegyük, ugyanis ez nagyon magas érték. $55 lesz a mi értékünk. Csepptöltés, valamivel alá, mint az 55-öt. Nem bántjuk. Cutoff 42 volt, irreálisan alacsony. Mennyi a maximum érték? 52 volt a maximum érték a cutoffnak, szóval ez egy jó beállítás. Hát az 52 nem, de 52-ig fel lehet venni, ez nekem tetszik. Meg még itt vannak egy-két értékek, például a áramváltó, most disabled-ön van, tehát nincs engedélyezve, és hogy pontosan hány wattot vételezzen a hálózatból, mindig minden körülmények között. Maradhat 150-en. Kapcsolok fel napelem oldalt, felkapcsolom először a déli oldalt, és az északi oldalt is felkapcsolom, PV1, PV2, tehát 2 munkapontos MPPT-nk van, még egyenlőre nem dolgozik, most kezdett el dolgozni, és akkor ellenőrizzük a munkapontokat, hogy valóban 2 MPPT-ről beszélünk-e, vagy sem. A PV1 368 voltos munkaponton van, a PV2 359. 363, közben mozog. 360, tehát 2 munkapontról beszélünk. És most töltődik az akunk egyébként. Most itt mutatja a kis nyilacska, hogy töltődik az akunk. Jelen állás szerint SBU üzemmódban vagyunk. Rendelkezésre áll napelem és akku is egyaránt. Ebben az esetben az akunk az töltődik, tehát nem merül, mindaddig, amíg nappal van. Nézzük meg, hogy ha este lesz, akkor mi történik.
Hát ez valamivel több, mint 1,5 amper. Hát akuból ez példás, azt kell, hogy mondjam. Egy ekkora készüléknél ez teljesen jó értéknek számít. Na de mi történik akkor, hogyha adunk hálózatot a készüléknek? Tehát most fel fogom kapcsolni a hálózatot. Hallatszott a nagy relének a kattanása. Hálózatból vételezünk 36 watt hatásost, nagyjából. Itt is vissza tudom igazolni a 36 watt hatásost, és természetesen van meddő teljesítményünk is, 3,3 amper. Azért ez elég jelentős, de nem olyan rossz. Nagyjából ennyi szokott lenni ekkora invertereknek. Nézzük meg, mi történik, hogyha én adok napelemet úgy, hogy közben van hálózat is. Ebben az esetben az akuból vételezett, az jócskán visszaesett, valahol 750 mA környékén van. Hálózatból pedig 6 watt hatásos, természetesen P pozitívban vagyunk mindvégig, tehát nem táplál be. A meddő teljesítményünk az viszont folyamatosan megvan, sőt most még meg is nőtt, már 6 amper fölé mentünk. Hát a meddő teljesítmény ez eléggé nagy. De most megnőtt egyébként a hatásos is. 92-93 watt. Tehát van napelem, az akku viszont töltődik. Gondolom napelemből. Nyilván nem hálózatból. A jó hír viszont az, hogy nem táplál be folyamatosan. Ha már úgyis rendelkezésre áll a hálózat, nézzük meg, hogy tud összedolgozni a napelem és a hálózat. És egyúttal azt is nézzük meg, hogy a kijelzők ilyenkor szépen összeköti magát. Egyébként, ha legörgetünk, ...228 volt lett a feszültségünk, hiába 220 van beállítva, tehát összeszinkronizált a meglévő hálózatommal, ami egy szimulált hálózat, ugyanis itt Magyarországon tilos valós hibrid invertereket használni engedély nélkül, éppen ezért úgy tesztelem, hogy én csinálok egy szimulált hálózatot, amiben ha betáplálok, akkor nem lesz semmi probléma. De fogjuk látni, hogyha ilyen történik. Elindítok egy fogyasztót, hálózatra támaszkodik, hálózatból hatásos teljesítmény az 266 5 watt. A meddő az ilyenkor is megvan természetesen. Na nézzük, hogyha én elindítok még egy fogyasztót. Megint a hálózat segítségét kérte, és beszáll szépen a napelem is. Hálózatból vételez ilyen 350 wattot, sokkal több állna neki rendelkezésére, de nem használja ki. Ez mondjuk nem probléma, én szeretem az ilyet, és mindvégig P pozitívban vagyunk, tehát nincs betáplálás. Na de akkor azt mondom, hogy adjunk még rá egy kicsit. Mondjuk ráteszek még 1 kilowattot. Hálózat segítséget kért újból. És 330 watt körülig ledolgozza. P pozitívban vagyunk. Példás. Meddő teljesítmény ez természetesen továbbra is van. Elég rendesen jelen van. Azt mondom, hogy elindítok még 1 kilowatt fogyasztót. Megint a hálózatra támaszkodott, és elkezdi a napelem oldalt is használni. Itt szépen látjuk egyébként a munkapontokat. Teljesen jó. Hálózatból vételezünk 260 watt körülit, hatásos teljesítményt, P pozitívban vagyunk, és az igazi kérdés itt Magyarországon az szokott lenni, hogy ha megállítok egy fogyasztót, lesz-e negatív energiairány, vagy nem. Először csak 1 kilowattot fogok megállítani, tehát a villany-KH-nak az 1-es fokozatát fogom csak kikapcsolni. Nincs visszarugás. A másikat is leállítom. Nincs visszarugás. 2 hősösünk még működik. Ezt is megállítom. Nincs visszarugás.
És ha mindent leállítok, akkor már megtörtént a visszarugás. Ugye itt egy 8-as kód keretei között jelentkezik ez a dolog. Tehát, ha teljesen leállnak a fogyasztók, akkor nem tudja magát olyan hirtelen leszabályozni az inverter, mint ahogy azt elvárnánk itt Magyarországon. Hoztam ide egy pár darab fogyasztót, csak hogy legyen címszó alatt. Hát ilyen hősisík, radiátor, villanykályha, kompresszor, és természetesen nézünk egy jelalakot is egyúttal. Jelen pillanatban semmi terhelésünk nincs, gyönyörű szép a színuszunk, szóval tegyünk rá egy kis alapterhelést. Kapásból egy ilyen 3 kW-ot, minden probléma nélkül működünk. Viszont azt kellene megnézni, hogy napelem nélkül mit produkálunk. Szóval lekapcsolom a napelem oldalt, és csak akuból fogjuk ezt megnézni, ahogy a múltkor is. Semmi probléma nincs a jelalakkal. Azt mondom, hogy kapcsolok neki egy másik fogyasztót. Még mindig nincs probléma. Meg még egyet. Meg még egyet. Meg még egyet. Meg még egyet. És úgy egyből 9 kW felett vagyunk, amint az látható. És a jelalakunk az teljesen oké. Még adok neki még egy fogyasztót, csak hogy legyen. Na most kezdek kicsit ott a teteje egy picikét változni. 10 kW-nál járunk egyébként. Csak akuból. Rendesen megtéptük a száját. Azért szaladgálnak az amperek. Ha adunk neki napelemet, akkor a napelem oldal is beszáll. Innentől kezdve az akku oldalnak meg kéne lazulni. Ez itt az akku oldalunk, itt ezt kell nézni. Látható, hogy száll be a napelem. Nagyon szépen kezd dolgozni a napelem oldal. És a színuszgörbénk is tökéletes állapotba került egyébként. Tehát tartjuk itt ezt a 9,5 kW-os fogyasztót, ugyanis a vasaló kapcsolgat ki be, az az 1 kW-os játék. Egyik munkapontunk 293 volt körül, 3,5 kW. Kettes munkapontunk 254-55 volt körül, 3,6 kW. Tehát itt is vissza van igazolva, hogy 2 munkapontos az MPPT. De hát ezt itt is láttuk az előbb, hogyha egy kicsit megnéztük a mutatókat. Szép teljesítmény van egyébként. Az igazi kérdés az az, hogy ha most én erre a 9 kW-ra azt mondom, hogy egy kompresszort rá szeretnék indítani, hogy mutassam, hogy mindent is lássunk. Minden probléma nélkül. Itt azért látszik rendesen, hogy a kompresszorunk az csinál mető teljesítményt. Hullámzik. Kikapcsolom, kisimul, elindítom. Hát erős inverterrel állunk szembe. Na de ugye ezt most napelemmel együtt csináljuk. Szóval csináljuk meg ugyanezt napelem nélkül, mármint a kompresszorindítást. Most napelem nélkül csináljuk meg ugyanezt a tortúrát. Azaz. Na, akkor kapásból rajta van egy ilyen 9,2 kW. Olyan érzésem van, mintha valamit nem indítottam volna el. Pedig itt már minden csatlakoztatva van. És most ráhúzzuk a kompresszort. Erős ez a gép. Nézzük a mutatókat. Ezekre az óracsoportokra kell koncentrálni.
minden további nélkül megyen, és még csak ki se akadt a gép. Bírja. Közben az oszcilloszkópunk leállt, azt villogta az előbb, hogy elmegy aludni. Úgy fújja a meleget, az összes ilyen hősugárzó, radiátor és stb., hogy azt nem hiszed el. Kegyetlen. Ezért szippantjuk az akut rendesen. Már mire ide értem, már nem tudjuk megnézni a teljes áramot. Na mindegy. Rossz oldalról jöttem. Ja, 204 amper ott volt egyébként. 200 amper felett fogyasztunk az akkumulátorból. Hát erős egy holmi. Így azért már megvan a hangja, hogyha ilyen nagy teljesítménnyel fogyasztunk, de erő az van benne. Természetesen a 80%-os szabályt illik betartani itt is. Nézzünk akkor most valami normálisabb használatot, azaz ne 11 kW-on akarjuk hajtani az invertert, hanem egy átlagos háztartásban mondjuk elindul egy ilyen 3-4 kW-os terhelés. Ebben az esetben milyen zajterhelés van. Letöltöttem egy applikációt, 20 decibel körül van, amikor hallgatok. Elindítok egy ilyen körülbelül 3 kW-ot. Igaz, hogy ezeknek is halljuk a hangját, tehát ez így már problémás. De az elmondható, hogy ilyen 50 decibel körül van, és most dolgozik a napelem oldal is, és dolgozik az inverter oldal is. Ráindítok még valamit, mondjuk akkor legyen egy olajradiátor, mert az csendbe megy. Kicsit növeltük a teljesítményt. Most már egy ilyen 5,2 fölött vagyunk valamivel, hát 5 kW-ba állapodjunk meg. ...60 decibel körül vagyunk. Ez még a nem zavaró egyáltalán, én szerintem. Felette viszont már elkezd zavaró lenni, főleg, hogyha akut is töltett a rendszer, és fogyasztók is működnek. Ugye olyankor jobban duruzsol az MPPT oldali ventilátor is, de az elmondható, hogy körülbelül 50%-ig viszonylag csendesnek mondható, de én külön szobába tenném, egy szobába nem lennék vele semmi szín alatt se. Már közel egy fél órája működünk. Látható itt a tesztnek egyébként az eredménye, hogy szépen hűl ki minden, ami ezelőtt meleg volt, és most látható, hogy az újabb vezeték melegedik. Annyira nem egyébként, csak látszik, hogy hol folyik áram. Ezért mégiscsak napelem oldal dolgozik mind a kettő. Ott is látszik a MCD csatlakozó, és a kijövő vezeték, ami meleg. A többi az gyakorlatilag szobahőmérsékletű. Tartjuk a 7 kW-ot minden probléma nélkül. És az inverter egyébként egészen hideg. Belül azért látunk melegedő alkatrészeket nyilvánvalóan, de nagyon jól átszellőzteti magát. Egész csendes így, hogy az akkuhoz nem nyúl hozzá, csak tisztán napelemből tartja fent magát. Tehát látszik is, hogy ez az oldal nem melegedik egyáltalán. Ezen az oldalon viszont jön ki fel a hő. Tehát a napelem oldal dolgozik per pillanat. És azért ott a tekercsek azért szépen teszik a dolgukat, úgymond. Na persze ez üzemmeleg, azt lehet mondani. Teljesen oké. Tehát tartjuk a feszültséget, tartjuk a teljesítményt. Itt van az egyik munkapontunk. Kettes munkapontunk.
nem merül és nem töltődik az akunk. Hát a napi számláló és a többi kumulatív számláló az enyhén szólva le van maradva. Na de ennyi baj legyen egyébként. Szépen működünk, felvettem 240 voltra, hogy minél kisebb legyen a feszültséges és a kábelen, ami kiér az autóig. És szépen teszi a dolgát. Hát 60%-os terheltségünk van itt-ott, és egész viselhető a hangja, tehát közel sem mondható így hangosnak, hogy az akku az nem nyúl hozzá. Nem rossz. Valami ilyesmire számítottam egyébként, a hűtőbordák láttán és a felépítés láttán. Délután 3 órát írunk, gyakorlatilag akuból alig használunk valamit, nagyon szép teljesítmények jönnek be. Tehát továbbra is tartjuk itt a 7 kW-os terhelést. A PV1-en kapunk majdnem 4 kW-ot, 300 voltos munkaponton. PV2-n 270 volt körüli munkapont van, 3 kW felett valamivel. És természetesen 7 ampere emerül az akku mindösszesen. Daily 21,8 kWh kezdi most már magát utolérni a kumulatív számláló. A daily az nyilván reszetelni fog, de egyébként ugye a totál az marad. Nézzünk egy BMS kommunikációt. Az RS485A csatlakozóba csatlakoztattam a közönséges patch kábelemnek az egyik végét. Egyesnek címeztem meg az akut, és természetesen Pilontech protokoll van beállítva az akun. Egy Pace BMS-sel van szerelve. Csatlakoztatom ide a RS485 BMS portba. Megnézzük a beállításokat, amiket én elállítottam természetesen. Arra vagyok ugye kíváncsi, hogy áthúzza a beállításokat. Az áramot is elállítjuk egy kicsit. Mondjuk levesszük ilyen 20 amperre. És ugye a feszültségeket kéne áthozza BMS-ből elvileg, könyv szerint. Ami most be van állítva, a gyenge akku 47,9 volt, maximum töltés 57 volt, csepptöltés 54 volt, cutoff 42 volt. Na, ezek az értékek megváltoznak, hogyha a BMS kommunikáció valóban úgy működik, ahogy azt elvárjuk. Szóval belépünk ide a menübe, és azt mondjuk neki, hogy user helyett pilonba akarunk menni. Elmentettem, kilépünk, és akkor várunk, hogy mi történik. Kapunk-e hibajelzést, ilyesmit. Egy lítium felirat egyébként ott lent már megjelent. Aha, valami kommunikáció van, ugyanis itt a menübe, hogy mentem, egyszer csak megjelent egy ilyen pill vagy valamilyen felirat, 55,5 volttal, tehát ennyit vár egyébként az akku, ezt tudom magamtól is. Input batéria van. Látjuk, hogy 100%-os az akku, per pillanat valóban 100%-os, 17,3 fokos, és így ennyi, tehát azt látjuk, hogy mit kér az akku. Viszont a beállításokat ő beállította arra a szintre, amire kellett. A töltő áram nem változott, félek attól, hogy a feszültség se változott semmit. ...44 volt, 56,4, 56,4. Állított valamit a feszültségen egyébként, de nem erre a feszültségre kéne beállítani. Vártam itt egy kicsit, hogy mi történik, és hát nem igazán történik semmi, szóval belépek a beállításokba, és megnézzük, hogy át tudom-e állítani a töltőáramot. Hát engedi babrálni. Hadd lássuk, ha én felveszem 150 amperre, és kilépek, aztán visszabelépek, mondom belépek, megjegyezte.
Tehát engedi piszkálni a dolgokat. A feszültséget nem tudom, hogy engedi-e, hogy állítsam, de megpróbálom ezt is. Hallássuk az 56,4 voltot. Nem, ezt nem tudom állítani. Akkor ezek szerint a feszültséget az ő meghatározza, a csepptöltés sem engedi. Hallássuk, hogy a cut-offot sikerül-e feljebb venni. Az sem. Oké. Akkor tehát úgy működik a dolog, hogy engedélyezzük a pilt, és ha valóban összekommunikál, akkor ő behúzza magának a kívánt beállításokat, de nem mutatja azt a képernyőn, illetve hogy a külső menüben mutatja. A töltő áramba viszont piszolhatunk bele, hogy mekkora legyen. Szóval, ha arra alkalmas BMS-sel rendelkezünk, akkor fog tudni kommunikálni az akunkkal. Összességében tehát az inverter nagyon jól vizsgázott. Magyarországon a hálózatra kötést azt nem javaslom, de mindenki azt csinál, amit akar. Okos órákkal nagyon-nagyon vigyázni, ugyanis egy pici-pici negatív energia irány előfordulhat, de amint láttuk, egyébként egész jól kezelte a nagyobb fogyasztó megállásokat, inkább azzal volt neki baja, ha teljesen megállt minden fogyasztó. Szóval is, de én továbbra sem javaslom azt, hogy valaki engedély nélkül ilyet hálózatra kössön. Mindazonáltal nagyon vigyázzon azokra a beállításokra, hogy nehogy betápláló üzemmódba tegye. Méretezés szempontjából ugye 2 jó nagy napelemstringet tud fogadni, tehát nyugodtan el lehet nagyolni a dolgot, akkuoldalról pedig hát meg kell adni neki azt a lehetőséget, hogy 200 amper felett is tudjunk fogyasztani, akár folyamatosan is. Rövid ideig, ennek ellenére én azt mondom, hogy a 80%-os szabályt illik betartani, és nem 100%-on járatni az invertert. A következő videóig is, na csá!